Sziasztok! Üdvözöllek benneteket itt a YouTube csatornámon. Nemrég beszélgettem valakivel a napelemes optimalizálókról, és az a pár szó hangzott el, hogy a napelemes optimalizáló egy úri huncutság. Meglátjuk, hiszen szereztem napelemes optimalizálót, ezért ki tudom próbálni. A történet tulajdonképpen arról szól technikailag, hogy minden egyes napelemet fel kell vértezni egy ilyen kis dobozkával, és az eredmény több teljesítmény lesz, többet fog hozni a napelemes rendszer. De nem csak ilyen előnyei vannak, felírtam ide pár dolgot a táblámra, megmutatom, és utána kezdjünk hozzá egy kísérlethez. Ezek a dobozkák itt napelemek lennének, általában jó sokat szoktak felszerelni egy háznak a tetejére. Viszont néha előfordul, hogy ezek eltérő tájolásúak lesznek, vagy eltérő dőlésszögbe kerülnek felszerelésre. Az is előfordul, hogy árnyékolja valami néha, mondjuk kémény, vagy ráesik a hó, vagy csak részlegesen esik rá a hó, vagy a szomszédnak a fája néha ráárnyékol. Az is lehetséges, hogy ez a két napelem mondjuk 500 wattos, a többi csak 450 wattos, tehát eltérő teljesítményűek is lehetnek, viszont ezek sorra vannak kötve, és nem célszerű, hogyha eltérő teljesítményeket kötünk sorba, ha csak nincsen optimalizálónk. Idővel a napelemek öregednek, tehát eltérő öregedésük lesz, eltérő hőmérsékletük is lesz a működés közben, és gyártási szórás is van, szóval ezek a napelemek, még hogyha teljesen egyformák és egy időpontban vettük, ugyanaz van ráírva mindegyikre, egy picit eltérő lesz mindegyik, már csak azért is, mert nem tudják pontosan egyformára gyártani őket, és az egyik egy kicsit melegebb lehet, másik kicsit hűvösebb lehet a használat közben. Ha jó sok napelemet sorba kötünk, akkor ezeknek a feszültségei összeadódnak. Mondjuk mindegyik 40 voltos, ez is 40 voltos, ez is 40 voltos, és ha van 10 darab ilyen napelemünk, akkor már is 400 voltnál járunk, hogyha 20 darab ilyen napelemünk van, akkor 800 voltnál, viszont az inverter nem tud akármekkora feszültséget lekezelni, ezért nagyon jó az optimalizáló, hiszen az tudja csökkenteni a napelemek soros feszültségét. Tehát ez azt jelenti, hogy több napelemet köthetünk sorba, és nem fogjuk átlépni az inverternek a maximális feszültségét, hiszen az optimalizálók lecsökkentik ezt a feszültséget, cserébe viszont az áramot megnövelik, így a P1 20 szorzat megmarad, tehát teljesítményben legalább lehet 30%-ot növelni, hogyha vannak optimalizálóink. De mondjuk azt is megjegyzem ezt, hogy ez olyan fajta napelem kell, ami viszonylag nagy feszültséget ad ki, tehát nem a 20 voltos napelemekre kell gondolni, meg a 30 voltosakra, hanem azokra, amik 50 volt vagy 60 voltot adnak ki. Aztán előfordulhat, egy napelem meghibásodik, mondjuk ez hibás lesz, és onnantól kezdve gyakorlatilag nem termel semmit a rendszerünk, és ilyenkor az optimalizáló ezt ki tudja zárni, a többi pedig 100%-os terheléssel tud működni. De hogy összességében elmondható, hogyha van optimalizáló, akkor összességében egy évre vetítve több teljesítményt tudunk kinyerni, több energiát a rendszerből, mint hogyha nem lenne optimalizálónk. Ezt írtam ide, tehát hogy több kilovattóra jön ki az egész rendszerből egész évre vetítve. És ide rajzoltam egy ábrát, itt van a teljesítmény, itt pedig a feszültség. Ha nincsen optimalizáló, akkor így néz ki a görbe, a teljesítmény feszültség görbe, és itt szeretik üzemeltetni mindenki a rendszert, hiszen itt jön ki a maximális teljesítmény. Viszont ha van optimalizálónk, ez egy kicsit magasabb is lehet, viszont szélesebb lehet ez a tartomány, így aztán sokkal könnyebb dolga van például az inverternek. Mármint úgy van könnyebb dolga, hogyha itt ezen a ponton vagyunk, akkor ugye nagyon pontosan kell tartani a feszültséget, mert a legkisebb feszültségcsökkenés teljesítménycsökkenéssel jár, viszont ha van itt egy nagyobb lapos szakasz, akkor gyakorlatilag, hogyha egy kis feszültségcsökkenés van, az nem jelent semmit, a teljesítmény megmarad, hiszen az áramot megfelelően felszorozza ez a kis optimalizáló. Tehát a dolog arról szól, hogy van egy napelemünk, a napelemhez hozzácsatlakoztatunk egy optimalizálót. Tegyük fel, hogy ez a napelem mondjuk 450 wattos, és tegyük fel, hogy 12 ampert ad ki ez a napelem, és 37,5 volt a maximális munkaponti feszültsége. Az optimalizálónak van egy kimenete, ide értem plusz-minusz, és 14 ampert. Ugye 12 amper folyik be, 14 amper folyik ki, 37,5 volt megy be, 32 volt megy ki. A P1 20 szorzat kicsivel kevesebb lesz, mint a 450 watt, itt 448 watt, tehát van egy kis veszteség, ez a 2 watt, viszont ez nem lesz probléma, mert nagyon sok olyan dolgot tud ez az egész rendszer, amivel gyakorlatilag az egész rendszer önmagába így sokkal többet tud, mint hogyha nem lenne optimalizálónk. És az optimalizálókat ugyanúgy sorba kell kötni, mint ahogy a napelemeket, és a két véget pedig rá kell kötni az inverterre. És vannak univerzális optimalizálók, mint például ez az optimalizáló, amit mindjárt nektek megmutatok. Az univerzális optimalizáló bármilyen inverterrel működik, mármint olyan inverterrel, ami gyárilag nincsen ellátva optimalizálóval. Van még pár ábrám, amit szeretnék nektek megmutatni. Az egyik ábra ez lenne, bár a nyomtatás nem sikerült a legjobban. Szóval ez az egész arról szól, amit mutattam, hogy a napelemeket el kell látni egy kis dobozkával, ez lenne az optimalizáló, sorba kell kötni.
Ha van még egy string, azt is sorba kell kötni, és a stringeket pedig be lehet kötni az inverterbe. Hát nem biztos, hogy nagyon jól látszódik, de ez egy inverter lenne. Mi történik akkor, hogy ezt valaki megcsinálja, és jó sok napelem van sorba kötve? Erre van egy másik ábra. És ez a másik ábra egyben az optimalizálónak egyik előnyét is megmutatja, mégpedig azt, hogy ha sokat kötünk sorba, akkor egészen magas lehet a stringnek a feszültsége, mondjuk 1100 volt. Tehát ha valaki sorba kötne 53 voltos napelemből 20 darabot, akkor közel 1100 voltot kapna. Ha ezek a napelemek például 370 wattos napelemek lennének, a 20x370 watt, az 7,4 kW, tehát ennyi lenne a csúcs teljesítmény. Mi történik, hogyha optimalizálót kötünk rá? Ez lenne itt ez a rész. Az optimalizáló olyan ügyes, hogy limitálja ezt a feszültséget, ezt az 53 voltot 42 voltba. És hogyha 26 darab napelemet kötünk itt sorba, akkor is még gyakorlatilag mi jók vagyunk, nem fogjuk elérni ezt az 1100 voltos határt. Tehát ha az inverternek például 1100 volt a maximális bemeneti feszültsége, amikor még nem megy tönkre, akkor itt ezzel 20-at tudunk sorba kötni, ott vannak az optimalizálók, akár 26 darabot is, és az lesz a következménye, hogy megnő ugye a teljesítmény, hiszen több napelemet kötöttünk sorba. És amikor majd megterheljük ezeket a napelemeket, tehát áram folyik át rajtuk, akkor le fog csökkenni ez a feszültség, ez az 53 volt, illetve ez a 42 volt, és az lesz az eredmény, hogyha 20 darab napelem van sorba kötve, vagy pedig itt 26 darab napelem, valójában az egész rendszer valahol itt fog üzemelni, itt a 750 volt környékén, vagy pedig a 850 volt környékén. Ugye ez bele fog férni ebbe az 1100 voltba, amit az inverter tud, tehát minden fasza lesz, minden jól működik, illetve ez is belefér, viszont ez kisebb teljesítménnyel jár, tehát itt ez a rendszer csak úgy tud beleférni, hogy 20 darab napelemmel, 7,4 kW-os összteljesítménnyel, viszont itt bele tud férni 9,6 kW-os teljesítménnyel az 1100 voltos limitbe. És ez azért van, mert ezekben az optimalizálókban, amit itt láthattok, egy úgynevezett step down, egy feszültségcsökkentő konverter van, tehát csökkenti a feszültséget, a napelemnek csökkenti a feszültségét, cserébe az áramát növeli, úgyhogy nem veszik el semmi, a P1-úszori, tehát a teljesítményszorzat az ugyanaz marad. És sikerült egy olyan lapot is beszereznem, egy olyan információt, ami megmutatja, hogy az egész hogy is működik, mik az elektromos paraméterei. Ugye így néz ki az optimalizáló, amit mutattam, ugye sorba kell kötni őket, ugyanúgy, ahogy a napelemeket. Én olyat tudtam szerezni, ami 460-as, illetve 600-as típus, ezeket fogjuk megnézni. A 460 itt arra utal, hogy 460 watt lehet a csúcs teljesítmény, tehát ekkora napelemet lehet rákötni, illetve 600 wattosat, de nem is ezt kell nézni igazából, hanem az áramot és a feszültséget, és itt valahol leírták itt, hogy rá lehet kötni az MPPT Operation Range, az itt azt mutatja, hogy olyan feszültségű napelemet vár az egyik, ami 13 és 50 volt között üzemel, a 600 wattos pedig olyat vár, ami 8 és 70 volt között üzemel. És ennek a 460 wattos típusnak a maximális kimeneti árama az 15 amper lehet, ennek pedig 17 amper lehet. Szóval itt van ez a 460 wattos típus, ez pedig itt, megmutatom közelebbről, ez pedig a 600-as típus, ez van ráírva, így szerintem minden adata látszódik, többek között a gyártó is, és azért megmutatom 460 wattosat is, nem sokba tér el, nyilván a teljesítménye más, és emiatt az áramfeszültség alatt is más, talán így rá tud fókuszálni a kamera, szóval itt látjátok a 460 wattos típusnak a paramétereit. Jó, hát én először is nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy mi lapul egy ilyen dobozkában.
Na, sok faragás után lett egy csomó szilikongumim, úgyhogy ez nem sokára kidobásra kerül. A panelről egyébként elég jól sikerült letakarítani. Így néz ki. És itt láttok egy szép nagy tekercset, itt van 2 darab MOSFET, az egyiket már leforrasztottam, a másik az itt van mellette, itt pedig egy integrált áramkör van. Ez az integrált áramkör, amit legutóbb mutattam nektek, ez az SLM 6120-as áramkör, ez vezérli gyakorlatilag ezt a 2 darab MOSFET-et, ezek a MOSFET-ek 100 voltosak, 90 amperesek, illetve 5 milliómos a torna ellenállásuk. Ez a nagy tekercs, ami itt van, az pedig ez lenne az a tekercs, és a panelnek a hátulján itt van egy Schottky dióda, ez a Schottky dióda pedig itt van. És rengeteg kerelmű kondenzátor van rajta, itt is, és itt is. Szóval itt lennének ezek a kerelmű kondenzátorok, amit itt láthattok. Itt van egy csomó kerelmű kondenzátor, itt, illetve itt. És gyakorlatilag egy klasszikus step-down konvertert látunk abban a formában, hogy itt van hozzá egy N-csatornás MOSFET, itt van egy tekercs, illetve itt van kondenzátor, és akkor így alakul ki egy step-down konverter. És van itt egy MOSFET, ez a MOSFET, amit itt láthattok, ezt előzetesen már leforrasztottam, ez lenne az a MOSFET, itt, nem is tudom, hol lett a MOSFET, talán becsúszott alá, igen, itt van alatta. És akkor ez itt a vezérlő IC, ez a vezérlő IC vezérli ezt a MOSFET-et, illetve ezt a MOSFET-et, ugye ez a MOSFET most már itt van, most már a kezemben van, és rengeteg keremű kondenzátor van itt párhuzamosan kötve itt is, és itt is, ezek vannak a bemeneten, ezek pedig, amit itt láttok, azok ezek a kondenzátorok, és a kimeneten itt csupán ezek a kondenzátorok vannak. Szóval ez így néz ki. Nagyon érdekes már az is, hogy ezek a kondenzátorok ide csatlakoznak erre a pontra. És ez a rész pedig egy kis DC-DC konverter, ami a vezérlő elektronikának, pontosan a vezérlő integrált áramkörnek a tápfeszültségét állítja elő, ami itt látható. Szóval ennek a kis áramkörnek nincsen abból a szempontból szerepe, hogy teljesményű elektronikában nem vesz részt, csupán egy segédtápfeszültséget biztosít ennek az áramkörnek a számára. És az elektromos csatlakozások pedig úgy néznek ki, hogy ez itt a bemenet, ez pedig a kimenet, ez a mínusz, plusz, itt pedig ez a mínusz, és ez a plusz. És a mostani kísérlet során egy ilyen optimalizálót fogok kipróbálni, mégpedig úgy, hogy ez a zöld itt egy ház lenne, itt van egy háztető, a háztetőn van 10 darab napelem, sorba vannak kötve, mind a 10 darab 380 wattos, és rámegy inverterre, az inverternek pedig van egy kijelzője, itt wattba mutatja azt, hogy mennyit termel ez az egész rendszer. És itt el fogom vágni a kábelt, beiktatok ide és egy csatlakozót, és lerakok a kertbe a fűre 2 darab napelemet egy kis állványra, és akkor lenne itt egy napelem, meg itt egy napelem, ugyanolyan típusúak, tehát ugyanolyan 380 wattos típusú ez is, viszont ez a napelem kap egy optimalizálót, sorra bekötöm ezt ide, és gyakorlatilag meg fogjuk nézni, mi történik akkor, hogyha például megváltoztatjuk a dőlésszögét, vagy ennek változtatjuk meg a dőlésszögét, ide kerül árnyékolás, vagy pedig ide kerül árnyékolás. Szóval ez lesz az elrendezés, és a következő képsorokon ezt a részt látjátok elsősorban, és néha ennek a kijelzőjét. Na most az lesz, hogy megkérek valakit, hogy az egyik napelemet árnyékolja le, mégpedig azt, ami nincsen optimalizáló. Na, összesen ennyit adnak le a napelemek. Megnézzük, mi történik akkor, ha leárnyékoljuk azt a napelemet, ami nincsen optimalizáló. Itt már is látható ennek a hatása. Na, most már nincsen árnyék, és akkor ki tudjuk próbálni, mi történik akkor, ha leárnyékoljuk azt a napelemet, amin van optimalizáló. Na és ez a helyzet, amikor azt a napelemet árnyékoljuk, amin van optimalizáló. Mindjárt lemegy róla az árnyék, és visszaáll az eredeti helyzet.
Na, kb. Meg is vagyunk. És akkor nézzük árnyékmentes esetben, hogy mit mutatnak a műszerek. Ez az optimalizáló kimeneti feszültsége 32,2 volt. Ezt adja ki a napelem, 34,5 volt. És az optimalizáló után, itt láthatjátok elvileg az áramot, ez 5,8 amper. Jó, akkor most jöjjön az árnyék a napelemre, és nézzük, mit mutat majd a műszer. Megjött az árnyék, talán láthatjátok ott a háttérbe, és lecsökkent az optimalizáló után a feszültség 10 voltra, és a napelem is kb. 10 voltot ad ki, viszont az áram megmaradt az 5,8 amper továbbra is, úgy, ahogy az előbb volt, tehát a rendszeren átfolyik ugyanaz az áram. Viszont az előbb brutális mértékű volt a takarás. Az előbb ezt a lapot tartotta valaki ide a napelemek elé. Láthattátok, mi történik akkor, amikor az optimalizált napelem elé kerül, és a nem optimalizált elé kerül, viszont nagyon nagy volt az az árnyék, amit okozott ez a lap. Nézzük meg, mi történik akkor, ha csak egy vagy két cellát takarunk le. Mondjuk letakarjuk ezt a két cellát itt, és le fogjuk takarni mondjuk majd ezt a két cellát itt, és megnézzük annak az eredményét. Megnézzük egyrészt, hogy mi történik akkor a teljesítménnyel, az inverter mit mutat, az inverternek a kijelzője, illetve mit mutatnak itt hátul a műszerek. Szóval most ezen a két darab napelemen semmilyen takarás nincsen. Nézzük, mit mutat az inverternek a kijelzője. Most az optimalizálóval ellátott napelem van itt letakarva ezen a részen, és itt láthatjátok, mit mutat az inverteren a kijelző. És most a saroktakarás átkerült erre a napelemre, ezen ugyan nincs optimalizáló, és akkor itt láthatjátok, mit mutat ilyenkor az inverteren a kijelzés. Most nyár végén vagyunk, szombat van, körülbelül dél, és meg fogjuk nézni, mi történik akkor, hogyha ennek a napelemnek megváltoztatom a dőlésszögét, és talán ennek a napelemnek a dőlésszögét, mit hoz az optimalizáló, mit mutat az inverteren a teljesítménykijelzés. Ezt mutatja jelenleg az inverter, mégpedig mind a két napelem azonos dőlésszögben van, és akkor először meg fogunk dönteni azt, ami nincsen optimalizáló, és megnézzük, mi történik itt a kijelzőn. Na, most így néz ki. Itt láthatjátok a megdöntött napelemet, ez az eredeti pozícióban van, és akkor itt láthatjátok a kijelzést, ezt mutatja az inverter. Ilyen hatással van, hogyha megdöntök egy napelemet. Így láthattátok, hogy ez a dőlésszög optimálisabb, hiszen ekkor többet termel az egész rendszer. És azért megmutatom, itt mutat a kijelző, mielőtt megdöntöm ezeket. Ezt adja ki az optimalizáló, 31,7 voltot. Ezt adja ki a napelem, 34,2 voltot. És ez folyik át az egész rendszeren, a sorba kötött napelemeken, a stringen, 6,2 amper. És megdöntöm akkor ezt a napelemet is, az optimalizáltat. És akkor nézzük meg, mit mutatnak a műszerek a megdöntés után. Hogy lett ez a kis plusz teljesítmény. Nos, az áram az 6,3 amper, nem, most már csak 6,2, nem, kb. 6,3, változik. Nagyjából olyan 6,3 amper környékén van. Az optimalizáló után 32,7 volt van, és a napelem pedig durván 35 voltot ad ki magából. Na és még egy dologra lesz idő a mostani videóm során, még meg fogjuk nézni, hogy ez a napelem konkrétan mennyi teljesítményt ad le, és ez mennyit ad le. Úgyhogy ezen már rajta van az optimalizáló miatt a műszer, és azt gyorsan meg is nézzük akkor ezt a teljesítményt. Tehát a napelem kimenetén van 34 voltos feszültség, és innen a lakatfogót átteszem ide, és megnézzük a napelemnek az áramát. Ez 6 amper, 6,1 amper, számoljuk 6,1-jel, tehát 6,1 amper, hát kicsit változik 6 és 6,1 között, és a feszültsége pedig 34 volt. Na, gyorsan átkötöm a kábeleket a másik napelemre, ami itt van, és megnézzük annak az áramát és feszültségét. Most ezen a műszeren ennek a napelemnek az üres járási feszültségét látjátok, tehát az optimalizálóval ellátott napelemnek az üres járási feszültségét. Ezen a műszeren pedig a másik napelemnek, amelynek nincsen optimalizáló, annak az üres járási feszültségét látjátok, ilyen mind a kettő kb. 37 voltot adott ki, és látjátok, gyakorlatilag nem folyik áram még a rendszeren. Mindjárt bekapcsol az inverter, bekapcsolt, felmegy az áram, ez a számérték ismerős lehet,
mondjuk jó sok 6,7 amper, talán ennyi még nem is volt, és itt láthatjátok, lement a feszültség 37 voltról 33-ra, és a másik napelemnél 34 voltos az a feszültség. Tehát itt van 33 volt, ez a nem optimalizált, és az optimalizált napelemnek a kimenetén pedig hát majdnem 34 volt van. Hát nagyjából azt mondhatjuk, hogy egyforma feszültség van a kettőnek a kimenetén, és itt láthatjátok megint a közös áramot, ez 6,6 amper körül van, és nézzük meg közben, itt mutat az inverter, itt láthatjátok, jó sok teljesítmény jön ki belőle, jók ezek a 380 wattos napelemek, hát jó, amikor fel van szerelve és működik. Szóval mit is ígértek? Azt ígérték, hogy teljesítmény optimalizáció van, feszültséglimitálás, illetve anti-hotspot. Erről még nem beszéltünk, mert ezt lefelejtettem, ide fölrajzoltam, és akkor erre nézzünk rá egy pillanatra. Itt a napelemeken belül nagyon fontos, hogy egyformák legyenek a cellák, hogyha valamelyik cella egy kicsit gyenge, akkor az elkezd melegedni, tehát láttátok, hogy mondjuk 60 cellából, vagy 72 cellából, vagy esetleg 144-ből, vagy 120-ból összeáll az egész napelem, és azok a cellák, amelyik betegek, mondjuk valami miatt elromlottak, valami bajuk van, azok elkezdenek melegedni, és hotspotot, ténylegesen egy meleg pontot képeznek a napelemen. Ezen elvileg egy ilyen optimalizáló úgy tud segíteni, hogy csökkenti itt az áramot, az erre a napelemre eső áramot, és akkor elvileg nem lesz ilyen hotspot. Aki az előbb szemfüles volt, és jól megnézte azt az előző papírt, amit ott mutattam nektek, az láthatta egy ilyen optimalizálónak az árát is, $23 szerepelt a papíron, ez a mostani ára egy ilyen optimalizálónak. Ja, természetesen ezt kint Kínába ide kell még hozni, szállítás, vám, áfa, stb. Ez még mind rájön, mire ide jut Magyarországra. Így a mérések után egy kicsit igazat is adok annak, aki azt mondta, hogy az optimalizáló egy úri hunzutság. De ne felejtjétek el, ez viszonylag egyszerű optimalizáló, vannak ennél sokkal jobbak, például a SolarEdge-nek sokkal jobb optimalizálója van. Az optimalizáló manapság már nem csak csökkenteni tudja a feszültséget a kimenetén, hanem növelni is tudja, és így egészen sok mindenre nyílik lehetőség. Elvileg majd a SolarEdge optimalizálóról is tudok majd később videót készíteni, a forgalmazó megígérte, hogy kölcsön ad nekem ilyen kütyüt, és gyakorlatilag engedélyez számomra olyan szervizfunkciókat, hogy belelássunk, mi is történik az optimalizáló belsejében. Ennek a 380 wattos JA Solar gyártmányú napelemnek nagyon ügyes konstrukciója van. Egyrészt a cellák nagyon ügyesen vannak megkonstruálva, ügyesen vannak összekötve, van hozzá bypass dióda, gyakorlatilag megoldották azt, hogy pici árnyékolás nem akkora gondot jelent, mint korábban. Az ügyes konstrukció miatt, hogyha egy ilyen napelem részleges árnyékba kerül, az nem olyan nagy baj. Ezt a következő videómban meg fogom mutatni, örülök, hogy jöttetek, gyertek máskor is, és ha nem iratkoztatok fel még a csatornámra, akkor kérlek iratkozzatok fel, illetve várom a kommenteket. Sziasztok!